Mivel november 1-e rohamosan közeledik, gondoltam érdemes néhány percet szánni arra, hogy megértsük, honnan is ered a Mindenszentek, illetve Halottak napja idézőjes ünnepünk. Úgyhogy ezt a videót ennek fogjuk szentelni. Nézzük meg, hogy mit is ír az írás. Jeremiáhu a 10-es fejezet első második versében így ír. Halljátok meg a szót, amit Jahua szól néktek Izrael háza, azaz ez maga Jahua szól, ez nem Jeremiás szava, vagy bárki más. Ezt mondja Jahua, a pogányok útját el ne tanuljátok, és az égi jelektől ne féljetek, mert a pogányok félnek azoktól. Tetszik vagy sem, ez egy egyértelmű parancsolat mindenki számára, aki az ő útját szeretné járni. A pogányok útját el ne tanuljátok. Ezt azért mutatom meg, mert a későbbiekben ennek jelentősége lesz. Ez ugye a Wikipedia, ez különösen a református és a protestáns, vagy az úgynevezett keresztényeknek ajánlom figyelmébe. Mindenszentek, vagy Mindenszentek napja, röviden mindszent, latinul a Festum Omnium Sanctorum, az üdvözült lelkek emléknapja, melyet a katolikus keresztény világ november 1-én ünnepel. A katolikus keresztény világ november 1-én ünnepel. Ez a megdicsőült egyház ünnepe. Nyilván a katolikus egyházról beszél. A még élők a küzdő egyházat, a már meghalt és tisztító tűzben bűnhődők, a szenvedő egyházat, az üdvözültek pedig a diadalmas egyházat képviselik. A hármas itt is megjelenik. Az élők, ugye a katolikus tradícióban van egy úgynevezett purgatórium, vagy tisztító tűz, aminek akárcsak az összes többi katolikus, vagy éppen keresztény tanításnak semmiféle írásbeli alapja nincs, az üdvözöltek pedig a diadalmas egyházat képviselik. Csak azért mondom, mert tudom, hogy mindenki ezeken az ünnepeken megőrül, hogy ki kell menni a temetőbe, mert mindenki más kimegy és mit fognak mondani. Csak azért mutatom ezt meg, hogy mindenkinek legyen fogalma róla, hogy mi is az, amit tulajdonképpen csinál. Az ünnep 741-ben 3. Gergely pápa idején jelent meg először a megemlékezés napjaként. Ez egy katolikus tradíció. 741-ben jelent meg. A hagyomány szerint egyetemes ünnepén 4. Gergely pápa tette, Magyarországon 2000-től újra munkaszüneti nap. Angolszász országunkban a Mindenszentek napját megelőző este, október 31 a Halloween ünnepe, angolul All Hallows Evening, Minden Szent estéje. Azaz a Minden Szentek összekapcsolódik, illetve egy és ugyanaz, mint a Halloween. Egész egyszerűen ez Magyarországon is egyre inkább népszerűvé válik. A lényeg az, hogy a Halloween és a Mindenszentek az tulajdonképpen egy ünnepet képvisel. Keresztények számára érdekes lehet az, amit most fogunk olvasni. A Mindenszentek ünnepe a katolikus egyház saját ünnepe, ami a történelem folyamán összekapcsolódott az ősszel tartott ősi kelta samaim pogány ünneppel is, amelyet azonban már az ókereszténység korában krisztianizáltak. Sajnálatos, de el kell ismernünk, hogy hosszú-hosszú ideje mindenkit átvertek, és ahogy nagyon sokszor elmondtam már, a kereszténység nem más, mint pogány hagyományok összessége az írás történetein és szereplőin keresztül elmondva. Samaim pogány ünnep jelentette a kelta népek számára az új év, valamint a tél és a sötétség kezdetét. Úgy hitték, hogy az ünnep éjszakáján az előző évben meghalt emberek lelkei összezavarhatják az élők életét, mivel az év során elhunyt lelkek ezen az éjjelen vándorolnak át a holtak birodalmába. Ez az, amit mindenki ünnepel Halottak napján, azzal, hogy részt vesz ebben. Az emberek a szellemeknek ételt és állatot áldoztak, hogy megkönnyítsék a vándorlásokat. A keresztény közösségek a 7. századtól kezdődően egyes helyeken elkezdtek ünnepet tartani az elhunyt valamennyi katolikus szent
tiszteletére. Katolikus szenteket ünnepelnek emberek, akik azt mondják, hogy ők az írást követik. Egy pogány kelta ünnepet élesztenek újra minden évben azok, akik azt mondják, hogy ők a masiák nyomdokaiban járnak. Így a pogány halottakra emlékező ünnep mindszentek ünnepeként él tovább. Pogány halottakra. Hihetetlen. Figyeljen mindenki nagyon! A kereszténység elterjedésekor az ős keresztény gyakorlat az volt, az ős keresztény azok, akik még akkor volt fogalmuk arról, hogy mi is az, ami a másiák üzenete, hogy az írás kijelentéseivel ellentétes ünnepeket nem fogadtak el. Nem, hogy jártak volna a templomba meg Valentin napra, hanem nem fogadták el azokat. Így lehetőség szerint a keresztény szokásokat a pogány ünnepekhez igazították azok elsorvasztása helyett. Így ez a pogány ünnep a keresztény minden szentek ünnepe lett. Harmadik Gergely pápa a 8. században a korábban május 13-án ünnepelt Szűz Mária és Mártírok emléknapját november 1-ére helyezte. Ez az, amit mindenki ünnepel. De hogyha a sabátról van szó, vagy arról van szó, hogy a páskát esetleg meg kéne tartani, az nem, az el van törölve, az betöltötte, de halottak napján, meg minden szentek napján mindenki beindul. A keresztény keleten már 380-tól megtartották az összes vértanú ünnepeként, a nyugati keresztény egyházban 609-től ünneplik attól az évtől, amikor a IV. Bonifác Rómában átvette, és május 13-án Mária és az összes vértanú tiszteletére felszentelte az eredetileg a pogány istenek tiszteletére épő panteont, ami gyakorlatilag egy másik pogány vallás vett át a katolikus kereszténység, később pedig a kereszténység. A 8. században a harmadik Gergely pápa tette a Szent Szűznek, minden apostolnak, vértanúnak, hitvallónak és a földkerekségen elhunyt minden tökéletes igaz embernek emléknapjává. 835-ben negyedik Gergely pápa a minden szentek ünnepét november 1-ére helyezte és egyetemes ünneppé tette, Jámbor Lajos császár pedig egész frank birodalomban hivatalosan is elismertette. Megtárgyaltuk, hogy ez egy katolikus eredetű ünnep, ami visszanyúlik évezredekre pogány hagyomány. Érdemes megint csak figyelni, református evangélikusok. Ugye ők nem ismerik ezt el, az evangélikusok megtartják a halottak napját, de a mindenszentek ünnepét nem, bár elismerik a szentek létezését. A reformátusoknál a halottak napi szokások a gyertyagyújtás, sírgondozás, újkeletű és katolikus hatásra kialakult szokás, magyarul egy pogány tradíció. Szokások Magyarországon is, és valamennyi magyar lakta településen. Az emberek meglátogatják, rendbe teszik elhunyt hozzátartozóik sírját, virágot visznek, gyertyákat, mécseseket gyújtanak minden szentek napján, illetve halottak napján. A gyertyafénye az örök világosságot jelképezi. A katolikus egyház szertartása szerint a temetők nagy keresztjénél, mindenki keresztjénél elimádkozzák a minden szentek litániát, megáldják az új síremlékeket. Minden szentek ünnepe, ez a katolikus lexikon, nem tévesztendő össze a szenvedő egyház ünnepével, mely egyel később van halottak napja, bla bla bla. Az élő és elhalt hívek titokzatos közösséget alkotnak, a szentek egyességében egymásért könyörögnek, helyt állanak. Az élő és az elhalt hívek egymásért könyörögnek. Jób 7-es fejezetben 21-es vers így szól, és miért nem bocsátod meg vétkemet, és nem törlöd el az én bűnömet? Hiszen én már a porban fekszem, és ha keresel engem, nem leszek. Mindazokat ünneplik, akik már a mennyekbe jutottak, üdvözültek, megdicsőült lelkeket, akiknek megszámlálhatatlan sokasága miatt nem lehet egyenként megemlékezni, ide tartoznak az életszentség hírében meghaltakon kívül mindazok, akik tisztító tűzben megtisztulva már megérkeztek a mennyek országába. Origo így ír, ismét munkaszüneti nap, a Mindenszentek napja, ez 16 évvel ezelőtti cikk. November 1-e Mindenszentek napja a katolikus naptárban, ezen az immár munkaszüneti nappá nyilvánított ünnepen és a következő napon halottak napján a szentekről és az elhunytakról való megemlékezés jegyében mondanak misét a római katolikus templomban. Több száz ezren keresik fel az ország sírkertjeit, köztük a jó reformátusok és protestánsok és keresztények is.
Az ünnep, amely a legtöbb iskolában kapcsolódik az újonnan bevezetett őszi szünethez, mintegy fél évszázad után a munkatörvénykönyve módosítása nyomán lett az idén ismét munkaszüneti nap. Emiatt november 1-én és 2-án, illetve az ünnepet megelőző és követő hétvégén, várhatóan a korábbi években tapasztaltnál is többen, összességében milliók keresik fel a temetőket, követve egy ősi pogány tradíció. Oké, haladjunk tovább, elnézést, hogy a két ünnepet egybe mosom, és ezt a két nagyszerű napot nem tisztelem meg ezzel, de igazából egyre megy a kettő, attól függetlenül, hogy két különböző neve van, meg nap, meg stb. De nézzük meg, hogy miről is van szó a halottak napján. A halottak napja latinul commemoratio omnium fidelium defunctorum, keresztény ünnep, az elhunyt, de az üdvösséget még el nem nyert a tisztított tűzben levő hívekért. Azt nem tudom, hogy a keresztények honnan szedték azt, hogy van tisztított tűz, de az biztos, hogy ezt ünneplik azzal, hogy részt vesznek a halottak napján. A katolikusok november 2-án tartják szenvedő egyház ünnepe. Ezen a napon sokan gyertyát, mécsest gyújtanak elhunyt szeretteik emlékére, és felkeresik a temetőkben hozzátartozóik sírját. Magyarországon a halottak napja fokozatosan vált a katolikus egyház ünnepnapjából általános, felekezetektől független, elhunytakról való megemlékezés napjává. Ezt felolvasom még egyszer, hogy biztos legyen. Magyarországon a halottak napja fokozatosan vált a katolikus egyház ünnepnapjából általános, felekezetektől független, elhunytakról való megemlékezés napjává. Ez már csak azért is érdekes, mert ha megnézzük a szótárban a katolikus szó, mint melléknév, eredete katolikus, ómagyar katolikus, latin katolikus, általánosan elfogadott. Ez a jelentése. Görög katolikus, általános. Katoló, mindenre vonatkozó. Kata, rólről, holosz, minden. Általánosan elfogadott. Érdekes módon ez egy általános, felekezetektől független, mindenki által elfogadott, elhunytakról való megemlékezés napjává vált a katolikus egyház ünnepnapjából. Azok számára, akik ebben részt vesznek örömmel, és viszik a koszorút, a gyertyát, a virágot, és lázasan készülődnek, nézzük meg az ünnep történetét. Az ókori rómaiak, őseiket és hőseiket istenként és félistenként tisztelték. A holtak tiszteletének szánt róluk megemlékező ünnep már az ókori Rómában is létezett Feralia néven. Feralia vagy Parentalia, ami egy latin kifejezés, a holtak tiszteletének szánt egyik nap az ókori Rómában, az akkori dátum szerint február 21-én a gyermekek szüleik, az örökösök örökhagyóik, a rokonok elhunyt atyafiak sírjain bemutatott áldozatokkal ünnepelték meg, utolsó napját Feralia néven nevezték. Szokásaik legszegényebbek legalább virágokkal, gyümölcsökes sóval kevert árpadarával áldoztak és rótták le kegyeletük adóját meghalt hozzátartozóik iránt. E napon Rómában az összes templom zárva volt, és az oltárokon áldozati tüzet sem volt szabad gyújtani. Az Ovidiusnál olvasható hagyomány szerint ez ünnepet, halottak napja, ami ugye akkor februárban volt, olvashattuk, áttevődött novemberre, Aeneas alapította apja elköltözött lelkének tiszteletére, később e naphoz csatlakozott az élő kiengesztelésére szánt Karisztia ünnepe. A holtakról való megemlékezés az ókereszténység kora óta a 3. századtól minden liturgiában megtalálható volt a Szent Misében. Az egyházban először 998-ban ünnepelték önálló ünnepként a halottak napját, Szent Odilo Cluny bencés apát kezdeményezése volt, hogy minden szentek napja után, amely az üdvözült lelkekre emlékezik, emlékezzenek meg valamennyi elhunyt hívőről is. A halottak napja a magyar keresztény közösségek körében Magyarországon a két egymás követő ünnephez kötődő szokások széles körben élnek a nem katolikusok között is.
a régi magyar népnyelvben, Lörkök napja, lelkeknek emlékezete, elnevezése volt. A protestánsok régebben nem gyújtottak gyertyát, régebben, csak a reformáció emléknapján, október 31-én mentek ki a temetőbe, minden szentekkor vagy halottak napján nem. Mára az ünnepkör a protestáns magyar közösségeknél 3-4 naposra bővült, és november 1-én vagy 2-án és kimennek a sírkertbe, sokan gyertyát gyújtanak. Ennyit arról, hogy van különbség a kettő között. Még arra felhívnám a figyelmet, illetve inkább emlékeztetnék mindenkit, amit olvashattunk a Minden Szentekkel kapcsolatban. A kereszténység elterjedésekor az őskeresztény gyakorlat az volt, hogy az írás kijelentéseivel ellentétes ünnepeket nem fogadtak be, így lehetőség szerint a keresztény szokásokat a pogány ünnepekhez igazították, azok elsorvasztása helyett. Lásd, halottak napja. Régebben nem emlékeztek meg róla, csak mint a reformáció emléknapján, ugye a reformáció maga egy hatalmas hazugság, hiszen ha meg akarták volna reformálni a kereszténységet, akkor visszatértek volna ahhoz az életformához, melyet a másiák élt, a követésén alapult. Aki meg akarja reformálni a kereszténységet, annak vissza kell az embereket vezetni oda, ahol a másiák élt, és az nem volt más, mint a parancsolatok, az instrukciók követése. A reformáció egész egyszerűen egy alternatív pogány utat kínált azoknak, akik észrevették, hogy a katolikus teljesen el van rugaszkodva az írástól. Azonban, ha megnézzük a keresztény, a protestáns vagy a református szokásokat, épp ugyanaz, mint a katolikus, csak más néven. Ennek egy iskola példája az, hogy ők a reformáció emléknapját tartották október 31-én, azon a napon, amikor a katolikusok a Minden Szentek napját másnak hívták, ugyanaz a szokás, ugyanaz a tradíció, ugyanakkor, úgyhogy gyakorlatilag más néven megtartották ugyanazt a pogány szokást. Mára azonban még ezt is elfelejtették, és ez már egy 3-4 napos pogány káosszá bővült ki, ahol az emberek napokon át járnak a sírba, sírba? A sírokhoz. Nézzük tovább ezt a borzasztó dolgot. Az eredetileg katolikus ünnepet és a népi hagyományokat más felekezetek is átvették, így nem csak a katolikus hívek ünnepe, hanem a reformáció több felekezete is elfogadta, akkor minek volt reformáció, ugyanazt csinálják. Az evangélikusok és az unitáriusok hivatalosan is elismerték az evangélikusok a Minden Szentek ünnepét is, és a halottak napját is megtartják, ugyanabban az időpontban, mint a római katolikusok, bár nem tartozik a fő ünnepek közé. A reformátusok csak a szokásjog alapján templomon kívül emlékeznek meg az elhunytakról. Gyakorlatilag mindenki követi ugyanúgy a katolikus egyházat, mint addig, csak más neveket használ ugyanazokra a pogány tradíciókra. A cél, mint mindig, most is az, hogy elegendő információ álljon rendelkezésére mindenkinek ahhoz, hogy meghozza azt a döntést, hogy melyik úton szeretne elindulni. Hallgat-e arra, amit leírt az atya, amit lediktált az embereken keresztül, amit a fián keresztül eljuttatott hozzánk, vagy követi a világ útját? Senkit nem szerettem volna és szeretnék bántani, azonban mindenkinek meg kell értenie azt, hogy az az időszak, amikor csak botorkált a világban, és az atya erre csak egyszerűen behúnyta a szemét, az lassan véget fog érni. És mindenkinek meg kell hozni a döntést, hogy valójában melyik úton indul el, és ki az, akire hallgat, és mi az, ami jobban érdekli, az, amit a teremtőnk, Jahua akar, vagy pedig az, ami kényelmes a világban, és ami összeegyeztethető a jelenlegi kultúrával, ha lehet ezt így fogalmazni, így hívni, és a jelenlegi életvitelünkkel. Remélem, hogy hasznosnak találtátok a videót, mindenkinek a legjobbakat, és halleluja!